Polipolit várja a Polipolvi. Csacsogva indul anyával az útra. Első napja, ezt mindenki tudja. Szembe is jön Gombhal néni és Bálna Béci. Lelkesen integetnek. Ma lesz az első napja a csöpségnek. Polip anya büszkén biccent, kicsi Polip meg se sziszent. Hogy megnőttél? Ügyes legyél, a Polipolviba jókat egyél. Mosolygott Bálna Béci, majd elköszönt Gombhal néni. De Polipoli csendben maradt. Talán szája beragadt. Aztán újra jön a csacsogás, hogy az ovi mi csodás. Most mások jönnek, ám a kicsi Polip ismét csöndes. Úsznak tovább, s Polipoli mondja tovább. Végre, itt az ovi, jó lesz kicsit játszani. Az ajtóban Cápa Feri vigyorogva üdvözli. Polip anya köszön ismét, de nem hallja a kicsinyét. Polipoli tovább halad, de néma marad. Kicsi Polip, miért nem szóltál, hisz nagy vagy te már. Polipoli megszeppen. Elfelejtettem. Polip anya végignézi, s huncut mosolyt jól ismeri. Köszönj szépen, most én kérem. Nem nagy dolog, láthatod, de jól esik, ha vállalod. Csak ennyit mondj, szia, és nem lesz itt galiba. Csak ennyi, hogy szia. Látod, milyen egyszerű szó? Gyorsan, könnyen kimondható. Nagy mosoly lesz a hála, minden gyerek álma. Csak mondd, hogy szia, és nincs már semmi hiba. Milyen egyszerű szó, gyorsan, könnyen kimondható. Szia, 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 tényleg ilyen sima. Egyszerű és nagyszerű, könnyen fogható. És gyorsan át is adható. Szia, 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 nincs már semmi hiba. Legyél ügyes, bátor, köszönj te is bárhol!